menj, úszta! Úszta! Úszta a kakas, ügyes kutyú! Jaj, de ügyes kutyú! Jaj, de hozzá! Hozzá! Hozzá, Charlie! Hozzá! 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 Hozzá, kakas! Hozzá! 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 Gyere! Nem baj, nem tudsz félni, gyere! Gyere! Hogy ide a pár! Jaj, de ügyes kutyú! Mit mondtam én neked? Ezt megkaptam. Bemész megint? Jó helyre dob. Figyelj! Figyelj! Hol menjen be? Arra dobjad, arra. Menjél, Csicsi. Menj, Futás. menj, hozzá! Hozzá, hozzá, hozzá! Előre, előre! Előre, előre! Ugorj, előre! Azaz, kutyus! Menjél, Muki. Azaz, jaj, de ügyes kutyus, jaj, de hozzá! Gyere, Muki. Hozzá! Aztán leér a láb. Gyere. Gyere. Gyere, Muki. Gyere, Muki. Jaj, de ügyes Jaj, nem kutyus. moztunk jutalomfalat. Jaj, de ügyes! Jaj, de ügyes! Anya eldobja. Menj, Csari, menj! Futás, futás, futás. Menjél, menjél. Menjél, menjél! Gyorsan, gyorsan, gyorsan. Menjél, Muki. Hol van? Hozzá! Ugye amikor tudod, hogy nem kell vigya. Menjél. Előre! Előre, előre. Előre! János most már tudja. Hozzá! Jaj, de hozzá!